Ezzel a szalagátvágással hivatalosan is átadták a Bökönyi Baróta Mihály általános iskola felújított részeit. Felföldi Cifra Éva intézmény vezető mutatta meg a vendégeknek azt a tablót, amelyen az iskola korábbi és jelenlegi állapotáról készült fotók láthatók. Az iskolának jelenleg 197 tanulója van, közülük közel 100-an hátrányos helyzetűek. Az első rész, amit felújítottak, április elején kezdődött, és akkor ugye tavaly a pandémia volt lezárás, a felső tagozat nem volt, így csak az alsó tagozatnak egy része volt már az iskola épületben, viszont tartott egészen júniusig, majd a tornaterem felújítás pedig augusztus végén kezdődött, és egész szeptemberben tartott, tehát nélkülöznünk kellett egy hónapig a tornatermet, de kreatív pedagógusok és gyerekek megoldották ezeket a hiányokat. A beruházás során kicserélték a nyílászárókat, a termek új burkolatokat kaptak, a folyosó falaira laminált lapokból készült falburkolatok kerültek, korszerűbb lett a porta és a főbejárat, valamint a tornaterem is átalakult. Új világító berendezések gondoskodnak a megfelelő fényről, a padló pedig szabványos burkolatjeleket kapott. Simon Miklós, a térség országgyűlési képviselője elmondta, soha ekkora mértékű anyagi támogatás nem érkezett, mint az elmúlt kormányzati ciklusban, de felidézte azokat az időket is, amikor még a tornaterem régi adottságaival adott otthont a rendezvényeknek. Összesen 31 néhány köznevelési intézmény újult meg az elmúlt időszakban, 11,5 milliárd forint értékben, ennyi köznevelési intézmény soha nem épült és újult meg az elmúlt időszakban. Itt gondolok bölcsődékre, óvodákra és iskolákra is. Simon Miklós hozzátette, a jövőben folytatni kell az iskola korszerűsítését. A most átadott épületben elvégzett közel 50 millió forint értékű beruházás a Magyar Falu program keretében valósult meg.